Jó, tehát kezdjük az utunkat. Ugye ez itt a Jongmyo híd, ami 1421-ben épült mögöttem, és aztán utána fölmegyünk az egyik palotába, tulajdonképpen ez volt a tartalékpalota, és aztán utána majd fogunk ma még piacolni is. Szóval ilyet még nem láttam, és nagyon lelkes vagyok, ugyanis itt egy ház, ami egyszerre ötvözi ezt a pagoda stílust, és a németes, angolos Fachwerkhaus stílust, ami ugye ez a fehér-fekete faberakás, amit én nagyon szeretek. Szóval akkor ez itt a palota bejárat? Ez a Changbokgung palota, valami ilyen neve van. Nekünk ugye sokat nem mond, de ez az. Mit kell tudnunk erről a palotáról, Tamás? Szóval erről a palotáról kérlek szépen azt kell tudni, hogy volt a fő palota, és ez egy mellékpalota tulajdonképpen, tehát hogy ez volt a B palota, míg aztán a főpalotát ugye időről időre ez volt a Weekend Palace? Körülbelül, és azt fölépítették. Most egyszerűsítek, értelemszerűen egy történész lehet a fejéhez kapna, de valahogyan így. És akkor azt fölégették, és utána lett ebből ez a palota, amit itt látunk ma. Ezt így fölvesszük. Azt mondták, hogy nagyon tetszik nekik ugye az Andinak, nagyon tetszik neki hogy hívják, úgyhogy akkor fölveszünk még neki. Innen is egy vágókép. Pillanatot kérek, de ezt még itt föl kell. Még jó, hogy itt sötét van, ha benézünk, de nem fog ki rajtunk a sötét. Ezek a fa mennyezeteik is elképesztőek, egyébként ilyet Kínában is láttam, őrületes. Hogy képesek kézzel megfesteni. Mi munka lehet ez ott? Itt azért elpipiskedne az ember császárként. Igen, téged szeretnélek látni a képben. Kedves esernyős barátom. Úgy tűnik ez alatt van valami alsó, ugye? Alsó szokva, nem? Ugye? Hát ez nagyon cuki. Szép ez a kapu nagyon. Hát ez bitang jó, mi? Vicces nem is adja annyira vissza, hogy mennyire jól néz ki. Tényleg marha jó. Ezek macskák vagy majmok? Szerintem az majom, az meg ott egy sárkányfej. Meg mintha valami kis ember ülne ott, fura.
Aha, ezek sárkányfejek. Marha jó. 2. És egyenként nézd meg úgy, ezeket a cserepeket is egyenként csinálták meg. Megkérdezik, hogy mivel foglalkoztál idén? Hát én ezt a 3 fát festettem idén. Mennyi volt a jegy, Robi? Odakint a jegy 1500 forint volt az előbb, amit láttunk minden. Aha. Ide pedig a nagy palota, mint kiderült, itt van a Chengzhou Palace, a igazi főpalota. Ahhoz, hogy bemenjünk, fizettem kettőnknek kemény 500 forintot. Most aztán nagyon szépnek kellene lennie, nem? Wonderful Beautifulnak. Mindig az üzlet, látod? Mindig az üzlet. Megy a telefon. Megy a biznisz. Robert, az volna a kérdésem tőled, hogy megérte 500 forintot a palota? Mindenképpen, minden ilyen palota megérdemel. Itt van hátul egy nagyon szép park, de oda nem engednek be minket. Pontosabban csak túrával lehet, tehát csoportosan, és azt is csak időpontokban, ami annyit jelent, hogy kellene egy 2-3 órát várni. Ez vajon mi ez a fura kőépítmény? Buddhista templomok udvarán szokott leginkább előfordulni, vagy koreai paloták, esetleg sírkertek közelébe. Ezek spirituális védelmet nyújtanak. Általában a föld és ég valamiét jelképezi, és ezért többnyire páratlan számú réteg látható benne. Egy ilyen kéne a kertbe. Üsölni. Na, a harákolást. Hogy szeretnek harákolni? Elképesztő. Nemzeti sport a harákolás. Mi a véleményed, Robert, arról, hogy nem folyik az arany a plafonról is a császári palotában? Mit gondolsz erről a dologról? Biztos rajtuk voltak a fuxok. Ugye? Az biztos. Hát biztos. meg hány ilyen aranyszobor van, hát meg ez minden. Oda ment. Mi? Innen meg lesporolták. De egyébként nekem sokkal jobban tetszik ez a fa és puritán stílus. Van abban valami szimpatikus egyébként, hogy tényleg ilyen nyilván puritán. Nyilván a tyúkháló az utólag került. Aha, igen, hát igen. Ne kakálják össze a galambok, igaz? Igen. Ahogyan tüktigmód megvan, hogy mikor mehetsz a kertbe, úgy a galamb se kakálja össze, nem? Így Ugye? van, Szóval itt azért rend van. Robert, Igen? ott egy ősi koreai szállítóeszközt láthatsz. Ott? A traktort. Nyilván kellettek az alapanyagok a konyhába. Így van, 1400 éves. 1400 éves Hyundai traktor. Hát valami traktorok kellett, hogy legyen, igaz? Persze, Kordi. Nem egyszerű innen kijutni, igaz? Hogy 3 kapunál. Már csak egy kapu, és kint vagyunk. Igen. Nem semmi. Ez helyes, ez szép épület volt. Igen. Igen. Ez a Felvon bevásárlóközpont, ahol ilyen elektronikus cuccokat lehet kapni, elképesztő. Ami áru, itt van egy csomó ilyen használt, de döbbenet. Elképesztő ez a bolt. Egyben néz. Nagyon. Marha jó.
Döbbenet. Marha jó. Ezért ezek az alagutak nagyon kemények. Annyi alagutat fúrnak, mint a vakondok, nem? Robert, Jaj. mennyire van meleged, kérlek szépen? Gyors interjú. Hát ide lent mindig kurvára melegen van, semmi levegő nem jár, de ahogy bemész a metróba, 5 millióval megy a légkondi és megbasz. Brutko légkondi, igen. Szerintem, hogyha jön, akkor ezt most megpróbálom majd fölvenni. Ugye itt mindenhol ilyen zárt ajtós rendszer van, mint a reptereken. És akkor előbb-utóbb ideér. Összes metró. Igen. Nem is tudom hány metróvonal itt van, nagyon sok. Igen. És az összesnél ez az átrendszer működik. Igen. Jön a vonat, igaz? Igen, ez a zene jelzi, hogy jön a vonat. Így mi? Itt megállunk. Nagyon Hoppá. kurva de hideg van, itt szerintem 19-re van állítva, vagy nem is tudom. hogy Igen, vagy 17, vagy nem tudom, igen. Konkrétan hideg van. Ez durva lesz, igen. Azért rendesen betömörülnek itt. Mi, Robi? Ja. Nem néz még egyet. Úgyhogy még szélesebb is, mint a végén. A végén és a másik oldalon vissza. Oké. Úgy de menj. Szegényke. Megálltunk mögötte. Mindenki figyeli. Ott is vannak, oké. Marha jó. Tessék? Szóval itt vagyunk egy harmadik piacon, innen nem fogok annyit fotózni, csak keveset, mert itt többet fogunk vásárolni. Itt mögöttem van egy ilyen nagyon szép épület, ezt meg akartam mutatni, aztán mindjárt bemegyünk. Hopp, ugye? Jól néz ki, mi? Tényleg. Szóval mindjárt bemegyünk, de itt azért alapvetően vásárolni fogunk. Nagyon halálcuki, nagyon-nagyon helyes hely. Mindenféle van, tehát ruhák, meg játékok, meg ilyenek. Mit érdemes erről a piacról tudni? Nekem az rémlik, Robi, hogy ez valamilyen nagyon régi, ugye? Ez a Naemdong. Az? Milyen? Naemdong piac, vagy valami ilyesmi. 1414-ben nyílt meg legelőször, azt hiszem. 64 000, több mint 64 000 négyzetméteren. Nagyon kemény. 5200 boltos, standos. Brutálisan nagy, elég kaotikus, viszont ez durván autentikus. Tegnapihoz képest itt sokkal kevesebb étkező van, itt minden más van. Tehát ami itt nincs, az valószínűleg nem is létezik. Nézd meg, ezek ilyen jégkrémek fagyval, de leginkább ilyen jégkrém. Igen. Nem semmi.
a háborús emlékművet nézzük meg. A kertben volt egy csomó tank, meg mindenféle ilyen harci eszköz. Tényleg egy nagyon szép szobor, és akkor itt pedig belül megnézzük, hogy mi van. Ezekben a kocsikban meg itt mögöttem az észak- meg a dél-koreai elnököt szállították a tárgyalásokra. Itt verte meg a Yang Heon-su generális a francia csapatokat 1866-ban. A francia gyarmatosítók ilyen szerkóban jöttek. Te azért egy kicsit meleg lehetett, nem? Azt a páncélt ebben a 30-valány fokban nehezen viselném. Ott egy japán harcos. Ja nem, ez egy európai kolonizáló lesz. Egy francia. Gyanús, be akarja venni a várat, figyeljük nagyon. Jó pofa. Jó pofák. Sovasztok.